Na most de én nem így fogok gondolni, én nekifutásod is. Béva tudod. Jó bírja azt. Jó, tényleg karcsi. Tudti, hogy aranyért megy, tudti, hogy ilyen eldugott aranykincsek. Figyelj, Vörös rész, mi van? rafinától, állj, kapcsolj, bekapcsol. Elég. Nézd, azért kacsiban. Szép. Na, de kacsiba akkor egy kicsit. Pontosabban, ne ilyen féltestek. Így elkezdek futni karcsiba, elmondani. Na, jó lenne már. Biológia óra, nem? Még messze vannak karcsiba. Biológia óra kezdődik, hogy persze minden női testnő. Ott pörög, nézzel. Hoppá, csinál mindjárt esik. Ó, hogy ezt a várjál, mit csinál? És úgy, mint látok. De itt kéne innen befele, arrafele. Vízbe. Hova akarod kimenteni? Ott van bent, ki kell menteni. Mi az, Dani? Napi szar! Mi van, Dani, befinktál? Mi van, Dani, büdös a faszom? Zsolti. Csapó 3. Pamela Anderson éppen közeg. Na most futhat. Szokja meg őket. Hát olyan, mint kupacsán. Marika néni! Na, mi a Péter, nem kéne valami, vagy? Már később. Most homokos Túl láb, közös. na most homokos Túl vagy. közös. Mi közös? Ó, össze-vissza. Ez a túl közös. Túl közel jönnek. Már mentek, majd. Ez a túl közös. Csocsolom. Na még. Nem vagyok benne karcsiba. Nem teszi. Jaj! Hívják karcsiba, csörög a tele.